Régóta álmodozol róla, hogy saját podcastet indítasz, igaz? De nem tudod, hogy hogyan kezdj bele. Semmi gond. Ezt a képzést neked találtuk ki. Megtanítjuk, hogyan találd meg a saját hangodat, illetve hogyan beszélhetsz tisztán és érthetően. Megtanítjuk, hogyan tudsz érdekesen kérdezni, illetve hogyan tudsz jól reagálni az adott vendég válaszaira. Megmutatjuk, hogyan publikálj Apple Podcastre, YouTube-ra, illetve a Spotify-ra. Tippeket kapsz, hogyan építs fel a saját hallgató és nézőközönségedet. Bevezetünk a rögzítés, illetve a szerkesztés alapjaiba. Látogass el a nyílt napunkra. Mi vár rád a nyílt napon? Élő bemutatók és gyakorlati foglalkozások, profi podcasterek sztoriai és tanácsai, barátságos, inspiráló közeg, ahol szabadon kérdezhetsz és alkothatsz. A részvétel díjmentes, de regisztrációhoz kötött. A link a leírásban. A képzés szervezi a Thália Tanoda.